Ha bármilyen probléma, észrevétel, kérés merül fel az elkövetkezendő években, akkor tudtok nekem, ha itt vagyok, akkor közvetlenül, ha nem, akkor pedig tanárnénin keresztül jelezni, szólni. Így ismertette az iskola rendőrprogram részleteit Lázár Levente, a Heves megyei rendőrfőkapitányság sajtóreferense, az Eszterházi Károly Katolikus Egyetem gyakorlóiskolájának elsőseivel. Szeptemberben keresik fel a programhoz csatlakozó oktatási intézményeket. Kedden például a gyakorlóiskola növendékeinek készültek különböző ajándékokkal, láthatósági eszközökkel és néhány baleset megelőzési tanáccsal az egyenruhások. Minden iskolának mások az elvárásai, általában azért havi szinten felveszünk a kapcsolatot az iskolákkal, én is így szoktam itt tenni. Van, hogy előadásokat tartok akár heti szinten is, van, hogy fél évig nem kérnek külön ilyen előadást, vagy már végérünk az adott osztályokkal, hogy általában ez nagyon változó, de havi szinten szoktuk a kapcsolatot tartani az iskolákkal, illetve nyilván, ha egyéb jelzés érkezik, akkor pedig a lehető legrövidebb időn belül igyekszem ide bejönni és teljesíteni az igényeket, kívánságokat. Erdélyi Róbert, a Baleset Megelőzési Bizottság titkára elmondta, a 10 évvel ezelőtt indult program célja, hogy minden alap- és középfokú intézményben legyen egy iskolarendőr, aki tartja a kapcsolatot a diákokkal, a pedagógusokkal és a szülőkkel. A korosztálynak megfelelő bűn- és balesetmegőrzési ismereteket átadják. Egyrészt, hogy a közlekedés szempontjából mindenki valamilyen szinten képben legyen az alapvető közúti közlekedési szabályokkal, illetve természetesen a bűnmegőrzési szempontból, hogy lehetőleg minél kevesebb gyermek váljon bűncselekmény áldozatává. Hozzátette, Heves megyében 112 iskola és 102 rendőr vesz részt a programban az idei tanévben. Az egyenruhások a szeptemberi hónapban továbbá a tanítási napok elején és végén is segítik a gyerekek biztonságos közlekedését 17 balesetileg frekventált oktatási intézmény környékén.